Hello mindenki, Vaz vagyok, gondoltam folytatom ezt a kis bemutató részemet egy újabb résszel. Hát kezdjünk is neki szerintem megint. Előző részben is szerettem, hogy nem mutattam meg az alvást, meg az ilyen alap dolgokat, a vasruhákat, meg ilyeneket. Meg is mutattam, hogy vasból lehet csinálni ilyen sisakot. Ugyanígy lehet majd vért, tehát hogyha találok még vasat, akkor azt is megmutatom. És még pár alap dolog, amit nem mondtam el. Hogy amit a csontváz dob csontot, abból lehet csinálni csontport. És a csontpor az arra jó, hogy ilyen kis növényeket fel lehet vele így gyorsítani így. És így néz ki mondjuk egy megérett búza. Ilyenkor csak oda megyünk, balklik és le is aratja. És kaptunk egy búzát. Egymagában a búza még semmire nem jó, de viszont ha van 3 darab búzánk, meg is mutatom mi lesz, ha van 3 darab búzánk. Lehet, hogy nem bírom megmutatni, de megpróbálom. Mindegy, ha van 3 búzánk, egymás mellé rakjuk a crafting table-nél, és nem kaptam. És akkor kapunk egy kenyeret. Jó, akkor azt nem bírom megmutatni még. Se baj, várjuk egy kicsit. Nézzük csak, mi kéne. Nem túl nagy ház, de pont jó. Arra gondoltam, hogy végigvihetném most a sorozatot úgy, hogy megölöm a sárkányt is, de még ezen gondolkozok. Ott van. Egy sticket, egy ilyet. Megmutatom, hogy a kőbalta mennyivel jobb, mint egy fabalta. Itt van. Olyan fát, ami messze van. Majd azt. A fabalta így szedi le, a kő meg sokkal gyorsabban. Szerintem baltát vasból nem éri megcsinálni, szerintem bőven elég, ha csak kőből csináljuk, meg ne pazarékoljuk erre a vast meg az ilyeneket. Meg azt is elfelejtettem mondani, hogy a birkákból is többféle van fehér színű birka, fekete, szerintem van kék is, narancssárga, stb. Meg lehet a gyapjukat színezni, azt hiszem. Ö, van az a tinta, amit a tintahalak dobnak. Ha olyat rakunk egy gyapjú mellé, akkor átszínezi kék színűre vagy lilára, nem tudom. Nem szoktam színezni, mert igazából nem sok értelmét látom a díszítésen kívül, de mindegy. Most akkor vágjunk jó sok fát. Picit fel kéne fedezni szerintem, na majd mindjárt teszek én róla. Na, kész a ház is. Nem túl nagy. Építsük meg kicsit tovább. Ezt meg így hagytam, de hülye vagyok. Na, így szedjük szerintem ezt le. Úgy. Igazából már nem sok mindent tudnék mondani a kezdőknek. Gondolkoznék még, hogy mi lehetne, de hát nem sok minden jut eszembe. Annyit bírok még mondani, hogy a fáknak a lombjain szoktak nőni almák, de hát nagyon kis valószínűséggel nőnek ki rajta almák, úgyhogy nem nagyon éri meg keresni, meg kajára se ad olyan túl sokat, úgyhogy inkább hagyom is. Viszont kész a ház.
Öcsikem még mindig. Kiszedem. Így né. Jó, kizárom magamat. Jó kezdet. És most akkor menjünk el egy kicsit felfedezni. Fa kell. Nem kell, nem kell, nem kell. Nem kell, viszont fa, egy ilyen. Arra gondoltam, hogy elmehetnék felfedezni. Hát találnék valami érdekeset. Így. Na, kaját is vigyünk már akkor. De előző részben hagytam volna egy ételt. Ó, de jó, boldog vagyok. Akkor megyünk vadászni előtte. Amúgy szerintem a tehénnek a húsa adja a legtöbb kaját. És én szerintem, az ilyen csirkehús, az szerintem az adja a legkevesebbet. Úgyhogy hagyom is azt. Na és most van az, hogy 3 kajám, és nem bírok sprintelni. Ilyenkor csak megeszem azt a húst, és akkor felmegy 2-vel a kajám. De most meg is mérgezett. Így, ott van. Éhes leszek majd tőle, de mindegy. De ezekkel a tök fejekkel. Igazából még nem jöttem rá, hogy mire jók, azon kívül ki lehet világítani. Meg fel lehet így venni. Nem sok értelme van, de jó. Biztos jó valamire, csak én nem jöttem még rá. Na, ennyi kaja már elég is lesz. Buff, kifantottam. Így nem. Amúgy, hogyha valaki szeretne velem jönni videózni, az kommentbe írja már meg, hogy ő szeretne velem jönni. Minimum 2-3 embert szeretnék még magam mellé, akikkel tudok videózni. Lehetőleg ne ilyen 10-12 évesek legyenek, hanem minimum 15 évesek legyenek. Az az egy feltételem van. Többit rátok bízom, hogy 20 év felett vagytok-e meg ilyenek. Jó. Esetleg még azt tudom mutatni, hogy ha jól tudom, akkor a követ vissza lehet fűzni eredeti állapotába. Nem biztos, de szerintem azon kívül, hogy jól néz ki, semmi értelme nincs, de megmutatom azért. Hát valaki nem tudta. Ilyen lett. Visszakaptuk az eredeti követ. Milyen hangja volt már. Várjunk. 1, 2, 3, 4. Jó, hogy nem nőnek ki. Így. Arra is rájöttem, hogy a szeplingek között hagyni kell egy kis helyet. Úgy hallottam, hogy 5-öt kell hagyni köztük, úgyhogy én úgy is teszem. Úgy, visszarakom. Nézzük, a kaja is kész van. Ja, ilyenkor van az, hogy el szoktam tévedni, és kezdhetek előről mindent, de na most nem megyek azért olyan messzire, hogy elbírjak tévedni. Ez kell. Nem kell. Megmutatom, hogy a töklámpást. Ja, de várjunk. Ó, de jó. Akkor vissza az előző része. Vagy színhelyére. Ide. Majd itt én láttam egy pár szenet. És most jól is estem. Na, hol láttam? Lehet itt picit bevébb. Hova lett? Előző részben még láttam. Lehet, hogy javasat láttam. Ó, de jó, fölöslegesen lejöttem egy ilyenbe. Ó, vas. És nem fölösleges, mert van vas. Amúgy szerintem a vas az egy elég fontos dolog a játékban.
Nem, néhány videóban leszokták szólni, ez csak ilyen kezdő dolog, meg minden. Szerintem igenis sok értelme van, egy páncélt lehet belőle építeni. Szerintem a csákányt is ebből érdemes csinálni. Kivéve, hogyha obszidiánt akarunk szedni, de az majd még később lesz, viszont itt van szén. Jó. Ide. Jó Isten, mennyi vas. Jó, akkor menjünk is vissza. Amúgy utálok bányászni, úgyhogy valaki olyan jöjjön velem játszani, aki szeret bányászni, mert borzalmas dolog az ilyen bányászni kell. Nem is fogok még egyszer bányászni, biztos. Na akkor ez. Ma érdekes lesz innen feljutni. Megint éjszaka van, de jó. Nem akarok még egy olyan éjszakát, mint az előző részben. Hát, ha nem kell még egyszer megtapasztalnom azt, de... Még az ott van valami, de most nem foglalkozok vele. Ó, jaj, ne! Túlélte? Jóisten. Hülye pók. Nem ismerek feljönni. Dikma! Az milyen már? Ne, miért kell elökni? Te. Hát, harcja az erősségem. Most meggyilkolom azt a kis nyomorék. Jaj. Jaj. Itt fogsz megdögleni, mondom. Én is belehalok, de te is. Puff. Jó, meghalt még a pók, akkor is nem van. Nem minden most sok élete maradt. Na, voltam. Úgy. Te jó Isten, mehetek megint fel. Wow. Védelem 2, az jó. Na, van az a enchantolós asztal, azokkal is pont ugyanilyet lehet csinálni a fegyverbe, vértekbe, minden vért be lehet csinálni. Ilyet azt hiszem a kapában nem lehet rakni, meg a horgászbotba. Valahogy így van, úgy emlékszem. Így, ne? Még nem kell földet kiszednem megint. Mennyi? Bőven elég. Most felmegyek normálisan. Borzalmas. Jaj, ne! Aha, leesik mellém. De kis pocsa vagy. Az meg is halt. Spóroljon már. Vajon most mi fog lelökni? Semmi. Jaj. Viszont kell a csont a búzához. Úgyhogy te most meghalsz. Jaj, a creeperön van a fél szemem. Meg fog ölni. Viszont te meg meghalsz, most már idegesítesz, úgy. Jó, megyünk haza. És akkor megmutatom ezt a világító tököt. Ne veled még egyszer nem állok szóba. Jaj, nekem. Nyíj ki. Jó, nem bírsz bejönni? Szarügy. Na akkor. Ez egy borzalmas menet volt. Ja igen, és az még, hogy lehet chesteket egymás mellé rakni. Így. De csak kettőt lehet egymás mellé, hármat már nem, és chestek közt minimum hagyni kell egy blokkot.
Na és akkor világító tököt, úgy is kell, így, ezt akkor mindegy. Bot kell, így, megcsinálunk először egy pár fákját. Kiveszem, felülre berakom a tököt. Egy darabot, alá rakok egy ilyet, és lesz belőle egy ilyen, ami világít. De hogy jobban lássátok, megmutatom kint is. Megint egy veszélyes menet. Jaj, ne a házamnál, ne a házamnál! Látjátok, világít. És most ilyetünk is. Ó, de... Azt próbálnád meg. Jönnék neked a vaskarddal. Robbanj! Úgy. Borzalmas ez a creeper. Szerintem nem csak én utálom ennyire. Picit építsük már tovább. Így, és akkor ilyenkor éjszaka van, látjátok? Ott a hold. Hogyha lefele, hát szokott lefele menni, elég lassan észre lehet venni. És akkor ilyenkor megbírjuk azt állapítani, hogy mikor lesz reggel. Szóval amikor megy lefelé lassan, akkor majd a másik oldalról jön felfele a nap. Ott már kicsit kezd világosodni, majd még itt sötét lesz. Lehet órát is csinálni, de az nem fontos. És akkor át lehet aludni az éjszakát így, hogy jobbklikkel az ágyra kattintunk. Ez így kész. És akkor látjátok, reggel van. Ilyenkor elégnek a mobok, mert hogy a reggel van. Csak azért is megalom. Úgy né. Na és akkor volt az a búza, amit mutatni akartam, hogy az milyen. Az olyan, és ezt megmutatom, csak hogy milyen a... milyen a kenyér. Hát innen el fogunk menni biztos. A kenyér az olyan, hogy ugye most már megvan a 3 búzám. Itt van egy crafting table, megfogjuk. Egymással és kapunk egy kenyeret. Hát ami csak élelemre ad, úgyhogy, de ezt ma úgy is tudjátok szerintem. Kiveszünk a kaját. Berakjuk vissza mindent, és most keressünk egy vizes helyet. Nem vaskal. Elég egy kőkard is. Csak szétnézek gyors, hogy van-e olyan vizes hely. Na igen, és a creeperök reggel nem égnek el, azt elfelejtettem mondani. De akkor ezek szerint a pók se. Nem, majd megöljük. Hova ott van? Hát ez szíves. Na jó, az nem fog szórakozni így. Robbanj. Köszi. Megvan a food. Tök jó. És akkor most... Nincs is víz sehol. Na itt van. Földröt kéne csinálni. Remélem van annyi vasam. Lehet vizet szállítani úgy, hogy csinálunk vödröket. Mindjárt mutatom, hogy lehet csinálni vödröt. Lehet vele vizet szállítani, lávát, és nagyjából ennyi. Nagyon hasznos, mert hogyha vizet akarunk hozni haza, akkor azt kell használni. Így. Igen, berakjuk oda. Kicsit felderítek, addig még az kisül. Semmi érdekes nincs itt. Azon kívül a Minecraft... Úristen, mennyi birka. Jóisten. Még hozzá lávát is hallok. Szerintem itt lesz. Na mindegy. A Minecraftban vannak ilyen kis falvak, ahol vannak emberek, amik ilyen kis városban élnek, tele van ilyen házakat, magyarul ilyen falvakban élnek. És vannak bennük chestek. Most hát volt ma ilyen nekem, amikor nem volt benne chest, de azt adjuk. És akkor ott az emberekkel, falusiakkal lehet ott, hogy is mondják, kereskedni. Olyan, hogy mondjuk van egy gyémántvértünk, és ha adunk neki egy olyat, meg nem tudom hány smaragdot,
akkor rak bele ilyen, hát megáncsántolja, olyat, hogy plusz védelmet, rak bele meg ilyet. Smaragd az olyan, mint a gyémánt, csak ritkábban fordul elő. Vagy hát nem ritkábban, csak ő is olyan ritkán, mint a gyémánt. Ö, Igazából nem sok értelmét látom a falusiakkal való kereskedésnek, de jó, nem az én dolgom. Nem is szoktam használni nagyon, de mindegy. És hogy megyek innen haza? Na menjünk hozzá, mert szerintem kisült az a kevéske. Ó, de jó. Itt van egy balra, nézzük már meg. Ja, szokásos ilyen icipici barlang, mindegy. Akkor gyerünk haza. Valahol itt volt. Na, és akkor most van az, hogy megint elfolyt az étel. Ott a házon. Úgy nem. Arra gondoltam, hogy végigvihetném akkor a játékot úgy, hogy a Ender Dragont is megölöm. De egyedül kicsit nehéz lesz, de jó. Nekiesek, és akkor majd lesz valami. A vödret úgy kell csinálni, hogy van vas. Ide rakunk egyet, ide, és ide. Ez a vödör. Ha pedig csak ide rakunk így kettőt, akkor kapunk egy ilyen metszőollót, amit hogyha fülre rákattintunk, akkor így ad füvet. Meg a fának a lombjait is lehet vele szedni. Meg még arra jó, tudom, sok birka van, úgyhogy megmutatom rajtuk. Ó, nem ettem, most nem bírok sprintelni, na mindegy, no problem. Arra jó még, hogyha odaadjuk a birkához, amint találok egyet, itt van egy. Oda megyünk, jobb klik, és így nem kell megölni, hanem így még szerintem több gyapjút is ad. 3 adott. Vizet meg úgy lehet szedni, csak oda megyünk, jobb klik rá, és ki is szedi a vizet. Elég hülye.